Na, adjon Isten! Nem tudom, hogy egyáltalán olyan élőben vagyok-e. Megnézzük. Úgy tűnik, hogy igen. Adjon Isten, akkor még egyszer, akkor minden rendben, technikai dolog az rendben van, a pólóm rendben van. Ismét dörögnek a fegyverek. Ezúttal mi, a nép lendültünk támadásba. Ugye? A sárkány éve, és mind gondolkoztam, hogy boldog új évet. Ja igen, ezeket meg kezdjem. Az új évben még nem jelentkeztem be, nem csináltam egyetlen egy ilyen éri bejelentkezést sem. És mind gondolkoztam, hogy mit jelenthet az a sárkány éve, hogy jönnek a kínaiak, vagy hogy a jelenések könyvéből a sárkány, a fele, vagy mit tudom, mindenféle kombináltam, hogy mi lehet az. Még nem rájöttem, hogy volt nekem egyébként egy ilyen régi cimborám a Mogyról, a magyar, erről a Magyarok Országos Gyűléséről egy ilyen hagyományőrzés, és azt mondta, hogy a szél az a sárkány, és a sárkány az a szél. És a szél az akkor ugye lehet szellő, vagy lehet vihar. És tulajdonképpen a sárkány, rájöttem, hogy az azt jelenti, hogy az embereknek a dühe. Tehát 2024-ben végre valahára ez fog manifestálódni, ez fog megnyilvánulni, és Tóth Béri Szilvi is eszembe jutott, mert a legutóbbi MOK tüntetésen mondta, nagyon-nagyon ilyen vagány volt, mikor mondta, hogy én nem félek a vihartól, mert én magam vagyok a vihar. Úgyhogy ez lesz most. A nép ébredezik, és már ennek látjuk a jeleit ugye németeknél, és hál' Istennek ugye az van, hogy még mindig Németország Európa motorja, és ami van a németeknél, az lesz mindenhol. Már most egyre többen keresnek, hogy na mi van már, akkor lesz tüntetés, lesz valami, lesz szimpátián tüntetés, Eszterék már hárman ki is mentek a német nagykövetség elé, hogy ők kifejezik a Foris Eszterék, meg a Cetli Balázs, meg ugye Nagy Zsolt, már szerintem a mai nap során voltak kint, nagyon ügyesen, és ez lesz, hogy tehát a nép fel fog ébredni. Tehát gyakorlatilag ez egy paraszt lázadás. És hogyha megnézzük az újságok is, eleinte nem írtak róla, meg minden, de akkora nézettségű videók voltak a közösségi oldalakon, hogy muszáj volt elkezdjenek írogatni róla, sepegtetni az információkat. Ugye az Index, meg ezek a mindenféle baloldali, azok egy vak hangot nem írtak arról, ami igazából fontos lenne, és csak odaírták, hogy hát tüntetnek a gazdák, mert hogy meg ugye parasztfelkelés, de már a Fidesz, a kormánypárti sajtó, a pesti srácok például nem volt ennyire ilyen szívbajos, és ők megírták tisztán, hogy ennek ukrán ellenes felhangja is vannak ezeknek a tüntetéseknek, meg a klímahiszti ellenes felhangjai is vannak. Tudnének a gazdák megmondták, hogy tehát nem is értjük, hogyha az ukránoknak jut ennyi millió, billió, trillió euró, akkor az agrárszektornak hogy nem jut ennyi millió, billió, trillió euró. Tehát nekik őket nem érdekli az ukrán, őket a saját üzletük, vállalkozásuk érdekli. Joggal. Úgyhogy tulajdonképpen ezeket a kérdéseket mi is felvethetnénk, hogy miért is költünk miért is támogatjuk az ukránokat? Miért is költünk súlyos eurómilliókat arra, hogy egy kazár maffiának a zsebét tömjük? Most ugye tulajdonképpen belőttek orosz területre, régióra, tehát úgymond a rendes oroszországi területre, egy kócsolyapályát eltaláltak, és egy csomó embert megöltek, meg Mariupolban fedezik fel a tömegsírokat, amiket ezek a mafiózók, ez az ukrán neonáci azovosok elkövettek, népírtásokat, tömeggyilkosságokat, és akkor mi ezeket finanszírozzuk. Hát így tudunk normálisan aludni, hogy a mi adófizetői pénzünkből ez történik oda át? Tehát szerintem joggal tesszük fel itt a kérdést, hogy ezt az ukrán témát egyszer és mindenkor rövidre kell zárni, azt a kazár rohadékot eltakarítani Ukrajna éléről, és mi nem fogunk adni azoknak egy fityinget sem, magunkra kell ezt a pénzt költsük. Úgyhogy ez a sárkány, kérlek szépen, ez lesz a sárkány, ezért a sárkány éve, a szél, a sárkány, a vihar, a sárkány. És felírtam ide egy pár gondolatot, így kezdésből, hogy azt mondja, hogy
Tulajdonképpen velem is történt egy-két jó dolog, tehát egész sor jó dolog történt. Tulajdonképpen úgy érzem magam, képzeljétek el, hogy mint a berserker, ugye a vikingeknél, mikor ugye a láncait így hirtelen letépik. Tudni illik, eddig mindig az volt, megkértek én még régen, úgy ahogy, mit tudom, vannak is egy története, de én bekerültem a mi hazánkba, a pártba. És mindig ilyen takaréklángon. Mindig írtam, hogy na van egy-két jó ötletem, vagy izé, de mondták, hogy oké, csináljad Barna, de saját név alatt, vagy egyesület, vagy másokkal, vagy cimboráid, de azzal csinálod, aki van akarod, pártot ne keverd bele. Ahhoz, hogy most úgy alakult, hogy azt mondták, hogy na jelentkezzél csak Barna te erre a mi hazánk vásárosnamény körzeti elnökségi posztra, és én jelentkeztem, és egyszer csak azt írták, hogy approved, hogy elfogadva. Hát azt jelenti, hogy amit én csináltam, és ahogy csináltam, az most a pártnak jó. Tehát így tulajdonképpen, mint a pitbullnak, így a szákosarat, így akkor eleszik. Most akkor lehet tolni. Fullba. Pártszínekbe. Tehát most gyakorlatilag pártszínekben kezdek játszani. Mi hazánk színekben. Ugyanazt a játékot, amit ezelőtt. Már 2 akciót tudtam így le. Tulajdonképpen ezekben az új színekben, az új csapatszínekben. Az egyik, hogy ugye tehát több fronton is mozgok, nacionalista fronton, ugye van egy csomó évforduló egy januárban, mindegyik kellemetlen évforduló számunkra, nagyenyedi népírtás, a madéfalvi veszedelem, a Doni katasztrófa, és a nagyenyedi népírtás kapcsán még egy régi akciómat húztam volt elő, poroltam le, 2016-os akciómat, hogy ugye Nagyenyeden világ csúfjára, aki elkövette a nagyenyedi népírtást, egy bizonyos Axente Sever, az volt a közvetlen felelős a népírtásnak, de hát Ábrám Jákonnak az egyik embere, úgy gyakorlatilag, és ő vezette a mócokat, és ők, akik felkoncoltak ugye 1500 embert körülbelül, és felgyújtották a várost. Nagyenyeden január 9-e és 1849. január 8 és 15 között, körülbelül egy hét alatt, és ennek a történelmének, a gyászos történelmi figurának, Axente Severnek a nevét utca viseli, iskola viseli, és az iskola szobrában egy szobor. Axente Sever szobor. Ez mindez Nagyenyeden. Míg erre a népírtásra a központban van egy ilyen kis emlékmű, és azon egyetlen egy ilyen dátum, 1800 római számok, 1849. január 8. Ez a dátum van rajta, és ennyi, ami esetleg, tehát úgy senki nem tudja, tehát például egy angol, egy amerikai turista oda jön fényképezkedni, ez nem lesz, onnan tudja, hogy mi történt akkor. Tehát ez egy ilyen, hogy így be van itt csomagolva, hogy ennyi utal arra, hogy mi történt akkor Nagyenyeden, és a gyilkosnak, a tömeggyilkosnak, a mészárosnak, Axente Severnek pedig szobra van. Ugye ez egy ilyen korunkat egyébként jellemző, nagyon-nagyon visszás helyzet. Nos, ebben a helyzetben léptem, és egy az egybe egy közérdekű bejelentéssel fordultam a város polgármesteréhez, aki mellesleg, megfigyeltem azt is, hogy egy román, persze, mert 15%-nyi magyar van körülbelül Nagyenyeden most, de a polgármester legutóbb a Magyar Gimnázium szervezett egy ilyen zárt körű megemlékezést erről az eseményről, és a polgármester tiszteletét tette a román polgármester ezen a rendezvényen. És éppen ezért közérdekű bejelentésben fordultam hozzá, hogy azt a szobrot el kell távolítani. Tehát le kell azt a szobrot ügyesen onnan. Míg még nagyobb cirkusz nem lesz, azt a szobrot szépen onnan el kell távolítani. És ezt a közérdekű bejelentésben tettem meg hozzá, 30 napon belül válaszolnia kell. Úgyhogy ezt az állóvizet megkavartam ügyesen, ezt mi hazánkos színekben. A másik ahhoz, amihez hozzányúltam, mi hazánkos színekben, hogy Mándokon, ez itt van a választókerületben, egy kisváros, és az egyik szociális otthonban, ott az Facebookon kezdték osztogatni, hogy látogatási tilalmat rendeltek el október 31-től a járványra való hivatkozásra, a járványhelyzetre. Milyen járványhelyzet, vagy egyáltalán miről beszélünk? Vagy mi az, hogy látogatási tilalom? Nos, közérdekű adatigénylésben fordultam hozzájuk, hogy ugyan meséljék már el, hogy ez a látogatási tilalom, ez valamilyen gyógymód, vagy terápia, és van ennek engedélyszáma, vagy egyáltalán kihagyta jóvá, vagy egyáltalán miről beszél, mi ez? Hivatalosan, jogilag, mi ez, hogy látogatási tilalom? Mit fed ez a fogalom? Melyik törvény, melyik jogszabály definiálja, és hogy egyáltalán milyen alapon korlátozzák a magyar embereket a szabad mozgáshoz való jogukban, hogy oda nem léphetnek valami közintézmény. És akkor
Na, ez volt a másik Mi Hazánkos akcióm, amit így gyorsba, így január elején megtettem. Azt mondja, hogy amit viszont szándékozok még megtenni, így Mi Hazánkosként, most már, hogy így, mint a berserker, így belerontok így az új világrend kellős közepébe, és így lehetőleg nagyobb rombolás végzem, hogy nem volt az olyan rég Nyíregyházán, a vasútállomáson üldögélek, és mondom, hogy hát, veszek már egy ilyen kis chipset, vagy valamit ebből az automatából. És nem volt rajta, tehát készpénzzel nem lehetett fizetni az automatába. Csak kártyával lehetett fizetni. Ott volt egy kis csaj, azt kivette a kis, nem tudom miért, mert volt neki kártya, és én meg ott üldögéltem, így éhen maradtam. Hát mondom, hát állj meg a verekedés, hát mi, hát hogy? Készpénz is ugyanannyi a nominális értéke, mint a számlapénznek. A hivatalos fizetőeszköz, mi az, hogy nem vette el a pénzemet. Úgyhogy az egyenlő bánásmód a főigazgatósághoz fog fordulni Mi Hazánk színekben, de ezt igazából úgy szeretném megtenni, hogy egyúttal felszólítlak benneteket, mindenkit, aki érdeklődik a téma iránt, és akinek nem mindegy, hogy készpénzzel fizet, vagy hitelkártyával, például nekem nincs is hitelkártyám, hogy mindenki forduljon minden egyes ilyen esetben az egyenlő bánásmód főigazgatósághoz, és arra hivatkozunk, hogy véleményünk alapján, mert nekünk az a véleményünk, hogy mi készpénzzel akarunk, mi készpénzt preferáljuk. Viszont nem veszik el, és ők nem gyakorlatilag nem szolgálnak ki. Tehát minden olyan esetben, ahol csak hitelkártyás fizetési lehetőség van, ezen a vonalon lehet panaszt emelni. És támadjuk be, ez konkrétan a MÁV tette ki ezt a üzemeltette, működtette ezt a kis élelmiszer, egy ilyen kis élelmiszerautomata, meg kávé volt benne, meg üdítő, meg chipsek, meg ilyesmik. Úgyhogy ez egyben a MÁV kerül fel az enyémre a célkeresztbe. Ezt és még van, ugye, most nagyon nagy botrány, Nyíregyházán próbálják azért elkendőzni, 2 kismama szülés után meghalt, ugyanabban a szobában, Nyíregyházi kórházban. És akkor mindenki félrenéz, de nem fogunk félrenézni. Na, tehát ehhez is hozzá fogunk nyúlni, ehhez a témához. Igen, és ahol a film videó elején, amit mondtam, hogy a vihar, meg a sárkány, ahol igazán manifestálódni tud, úgyhogy az ütős is, az a helyhatósági választások az idén. De most már de méltatlanul kevés szó esik erről, és én úgy tartottam is, hogy miért, de utána rájöttem, hogy hát igazából azért, mert ez a vihar előtti csend volt. És most akkor belevágunk, és a helyhatósági választások lesz az, ahol ki mint vet, úgy arat. És ki szelet vet, vihart arat. Lesz ez majd júniusban. A helyhatósági választásokon megpróbálok én is lónyán itt Mi Hazánkos színekben képviselőnek indulni, és ezt javaslom mindenkinek. Tehát mi elmondom, hogy ugye egy ilyen, tehát a Covid fasizmus óta már volt egy ilyen választás, az a parlamenti választások, és nagyon remélem, hogy ott megtanultátok a leckét. Tehát, hogy értem, hogy Bertalan Attila, meg értem, hogy a másik, meg a harmadik, és hogy a pártok, és hogy a pártokrácia nem jó, és hogy mizé, de megtanultátok, tehát ezek mind jók, oké. De a lecke az volt, hogy focizni csak foci csapatba lehet, és gólt rúgni csak a foci csapatba lehet. És mindenki más csak elmegy, megveheti a jegyet, és csak szurkolhat. Tehát te dönteni, a döntéshozásba bekerülni, a döntéshozásba beleszólni, te nem tudsz, csak ha részt veszel ezeken a választásokon. Ennyire egyszerű. Tehát ezek a szabályok, ezek a játékszabályok. Tehát lehet a szabályokat kritizálni, hogy most nem tetszik, vagy de hogyha te kivonulsz, és akármilyen bőrtelen, akármilyen Bertalan Attila, akármilyen 100 000 embert összegyűjtött, nem történt semmi. Nem lett semmi, nem tudott beleszólni a döntésbe, a politikai döntésekbe, viszont 100 000 embernek az energiáit leszívta. És éppen ezért, tehát ezt remélem, ezt megtanultátok, és az összes többit, aki mindenki a pártok ellen, tehát hogy ne vegyünk részt a pártok, meg a pártokrácia, és nézzük kívülről a választásokat, tehát amennyiben megint ezt fogjátok csinálni, akkor megint ugyanaz lesz, megint nem kerülünk a döntéshozásba be, megint nem fogunk tudni beleszólni, és megint a partvonalról fogunk kritizálni. Mert aki civil, az csak ennyit tud tenni, akármilyen aktív lehet, ott Gurabi Ági, vagy az összes többi mindegyik előtt le a kalappal, de abban a pillanatban, hogy nem akar beleszólni valójában, nem akar játszani, akkor abban a pillanatban akkor azt jelenti, hogy csak szurkoló.
Vedd fel a mezt ügyesen, vagy induljál függetlenként, vagy valami, és méretkezzél meg. És menjél el a helyhatósági választásokon. Szerintem a mi hazánk, ha nekem esélyt ad, akkor neked is esélyt ad, a másiknak is, a harmadiknak is igazából tárt karokkal várná szerintem az összes jelentkezőt, akinek van egy kis elképzelése, hogy a saját városában, a saját falujában, a saját közegében mit akar kicsit valamit megjavítani, jobbá tenni, és úgy érzi, hogy bele akar szólni. Na lássuk, szóljunk bele. És toljuk meg, csináljuk, és változtassuk meg. Hogyha nem tetszik az, hogy mi folyik, változtassuk meg. Arra kitűnő lehetőséget ad ez az önkormányzati választások, és egyébként is, tehát azt látom, hogy odahaza, még Erdélyben mindig ez volt a szlogen, decentralizáció. Minél többet az önkormányzatoknak, minél több hatalmat az önkormányzatoknak, minél kevesebbet Bukarestnek. Ez volt. Itt pedig a fordítva látom. Szinte semmi hatalma nincs az önkormányzatoknak, és minden pedig Budapest. Tehát nem. Hát legyen ebből elég. Vissza az önkormányzatokhoz ügyesen, a forrásokat is, a pénzikéket is, amik megtermelődnek. Például nagyon egyszerű példa, ugye itt a Lónyai híd. Hogy évek, de több év, akár egy évtizede is ezzel megy a vita, hogy Lónyának és Tiszamagyarósnak kéne egy híd a Tiszán. Mert 50-60 kilométereket kell kerüljünk, hogy Kisvárdát elérjük, holott itt a híd, hogyha átmennénk a hídon, akkor körülbelül 20 km, 25 km lenne Kisvárda. És az egész térséget fejleszteni. De nem, mert mindig kifogás van, mert az ukrán válság, mert most a Pfizer beperelt, most azt kell kifizessük, mert elbuktuk a pert, és akkor a kisembernek meg nem jut. Érted? Jut Zelenszkinek, jut Bill Gatesnek, mindenkinek jut, csak nekünk nem. Hát nem, állj meg a verekedés, nem. Amit mi termelünk, az a miénk, és az a Lónyai hídra fogjuk kötni, az a Lónyai hídra lesz elkötve, és nem Zelenszkire, és nem Bill Gatesre, meg a társaira. Úgyhogy ez jelenti a decentralizáció, hogy így egy ilyen ügyesen, egy ilyen kis hétköznapi példával, hogy érzékeltessen. De akkor még egyszer, hogy mindannyian akkor vágjunk ebbe bele. Miért? Mit veszítesz, hogyha indulsz a választáson? Indulj a választáson tanácsosnak. Ne legyél minden direkt polgármesternek, én sem direkt polgármesternek indulok, jóba vagyok a polgármesterrel, nem akarok ott vele, hogy hívják volna. Egy tanácsosi hely viszont az belefér. És akkor tulajdonképpen már nem tudom, nem foghatja rám azt senki, hogy én csak a partvonalról tépem a számot, hanem azt megméretkezek, megpróbálok. Arról nem beszél, hogy mekkora lehetőséget ad egy ilyen önkormányzati választási kampány mindenféle politikai témáknak a köztudatba behozatalára. Mennyi esélyt kapsz, tehát a propagandára gyakorlatilag, hogy meg van könnyítve a propaganda. Tehát aki nem is akar részt venni civilként, annak is tehát mindenki erre figyel, most mindenki erre kiélezett, tehát azoknak is van az üzenetüket átjuttatni a lakosságnak, ugye a közéletbe, hogy megnyilvánulni, mindenkinek van így lehetősége. Azt mondja, hogy igen, hogy voltam egy ilyen mi hazánkos gyűlés volt, ami az önkormányzati választásokban ilyen előmelegítő beszélgetés, meg minden, és tényleg elhangzott, hogy ekkora témákat adott nekünk az élet, hogy tehát például ott vannak az aksigyárak. Debrecenben egy akkumulátorgyáras témával, tehát szerintem simán lehetne. Tehát ez kéne legyen a Debrecenben, például az Alfa és az Omega, vagy mindenhol, ahol akkumulátorgyár van, a polgármesteri szék azon kéne eldőjön, hogy ki hogy viszonyul ez az egy kérdéshez. És itt egy régi adósságomat kell törleszem Tóth Béri Szilvivel kapcsolatosan, ugyanis ő nem akar pártszínekben egyáltalán mozdulni, viszont az akkumulátorgyárak témáját ő volt az a civil, aki a legerősebben propagálta, és leglátványosabban, és ilyen következetesebben, és tulajdonképpen még azon is gondolkoztam, hogy mi lenne, ha Debrecenben ő indulna polgármesternek, és őt akkor, tehát mindenki, aki akkumulátorgyár ellenes, azt hogy mindenki tudná támogatni, attól függetlenül, hogy most LMP, vagy Mi Hazánk, vagy ki milyen párt, tehát pártmesztő függetlenül, Szilviben mindenki kiegyezhetne, mert így nem találunk benne semmi kifogásolni való, és még akár nyerhetnénk is. Tehát egy ilyen sakkúzás nem volna rossz Debrecenbe a helyhatósági választásokon. Jó. Madéfaj veszedelmet írtam még ide fel, hogy
Igen, azt nem kifejezetten mi hazánkosként, hanem azt a Székely Köztársaság kormányaként egy ilyen akciót is lebonyolítottam, hogy megkerestem odahaza ezt a Székely Népi Egységet, mert mindenki ott van a Madéfaj veszedelem, és akkor úgy mindenki ott szomorkodik, Madéfal van az emlékműni, és szikulicidium, és kiírtották a székelyeket, és legyilkolták a székelyeket, és el kellett menekülniük Moldvába, csomó magyar méltó közméltóság is ott volt, ahhoz, hogy itt meg a Petőfi laktanyát lazán átnevezik Mária Terézia laktanyára. És a székelyek odahaza, beleértve Madéfalva önkormányzatát, meg az összes többit, kussolnak. És akkor ezt a Székely Népi Egység nevű csapatot kérdeztem meg, hivatalos e-mail címükön írtam nekik egy ilyen kérdést, hogy akkor hivatalosan akkor közleményben határolódjanak ettől a laktanyát nevezéstől, és hassanak oda ők is, hogy az összes székely közéleti szereplő nyilvánuljon meg ebben a laktanya kérdésben. Csak ez azért ugye olyan érzékeny, mert a laktanya kérdését csak a Mi Hazánk vállalta fel nyilvánosan a politikai pártok közül, és Fidesz volt az, aki elkövette. És ez megint olyan, mint a csiporka törés, hogy akkor, hogyha ebben az egy kérdésbe szembefordulnak a székelyek a Fidesszel, akkor érted, akkor milyen jó lenne. Úgyhogy ezért hallgatnak, mert nem akarnak igazából szint vallani. Tehát ők elmennek, Samadéfalvi, de ők igazából nem annyira érdekli őket sem az, hogy székelyek, meg hogy megfagytak, meg hogy kiirtották őket, meg el kellett a Csángóföldre menekülniük. Tehát nem akarnak igazságot szolgáltatni. Ilyen téma is volt, hogy a madéfalvi veszedelmet elismerni népírtásként. Potápi, a nagy-bukovinai székely leszármazott, meg egy papírba azt írta, hogy hát igazából nem is volna rossz ötlet. Ahhoz, hogy azóta is ötlet maradt, mert mikor benyújtottam népszavazási kezdeményezésként, azt elutasították. Potápinak megírtam, hogy akkor próbálj meg ő felvetni a parlamentbe, arra meg nem válaszolt, úgyhogy ez is elhalt. Na, de még azt is elővesszük ezt a kérdést. Na, tehát dióhéjban tulajdonképpen akkor ennyi, a készpénz használatot érintettük, érintettük a nyíregyházi, a Mándokon a nyíregyházi kismamák, Mándokon ez a látogatási tilalom, meg, ja még van, tehát van ilyen papírom, ilyen válaszom most, hogy Orbánisztánban, tehát ez mindez január, ez csak január mostan, és még csak 2 hét telt el. Ezért mondom, hogy ez jelenti azt, hogy a vihar. Hogy Orbán Viktor válaszolt arra a kérdésemre, hogy hány vakcinát vásárolt Magyarország COVID-19, úgynevezett COVID-19 elleni oltóanyagot vásárolt 2020. március 1-től mostanig. Ennyi volt a kérdés. Ja, milyen beszállítóktól, milyen szerződéssel, dátum, iktatorszám. Ez volt a kérdés. Ugyanígy, mert hány lélegeztetőgépet és hány maszkot. És megkaptam mind a 3-ra a választ. A miniszterelnökség, ugye, mert így, hogy a magyar kormány, ez egy ilyen, mint egy amőba egy ilyen megfoghatatlan fogalom, ők miniszterelnökség néven szerepelnek hivatalosan, úgy van egy elérhetőségük, ahol lehet közérdekű adatigénylés formájában hozzájuk fordulni, így válaszoltak, hogy miniszterelnökség nem kezeli az erre vonatkozó adatokat, közadatokat. Tehát tulajdonképpen ez ugyan ki, hogy ők nem tudnak semmiről. És ott vannak a cikkek, akár csak beütött, hogy Orbán 5 millió maszk, és kihoz egy ennyi só cikket a Google, mert ez csapból is ez folyt hónapokig, hetekig, hogy hány millió maszkot rendeltünk. Ugyanígy a lélegeztetőgép, és ugyanígy mindig mondta, Orbán volt ennek a izéje, Eliás mondta, hogy hány milliót vettünk. És amikor hivatalosan meg van kérdezve, akkor hallgatni a lakot. Akkor nem tudja. Egyszerűen nem tudja. Úgyhogy ezen a vonalon is valamit itt kell, ez tulajdonképpen itt már hivatali visszaélés, meg ugye volt az hogy a Romániában a korrupció ellenes ügyészség nagyon keményen lecsapott az ilyenekre. Mégis mennyit, miből, mi történt vele, most is kidobtak egy csomó elhasználatlan PCR-tesztet. De így, hogy ilyen milliószám. Fizessed magyar, fizessed székely, fizessed szkita. Az a lényeg. Na, úgyhogy ki szeretvet, vihartarad. 2024 a sárkány éve, szél, sárkány, vihar. Úgyhogy erre készüljünk, kitartást,
kívánok mindenkinek, és csak addig legyen csend, míg a fegyvert újra töltjük. Sziasztok!